Sziasztok! Alexa vagyok. 2014 óta dolgozom a fodrász szakmában, a munkámat szívből csinálom. Szakmai utam során volt olyan hely, ahol csak festettem, volt olyan hely, ahol csak vágtam, de minden munkahelyem egy újabb lépés volt ahhoz, aki ma vagyok. Amikor megnyitottam a saját szalonomat, pontosan tudtam, hogy mit szeretnék máshogy csinálni. Egy olyan helyet álmodtam meg, ahol a fodrász teljes értékűen a szakmájára tud koncentrálni. A szolgáltatásainkat úgy alakítottam ki, hogy ha belépsz, ne csak frizurát kapj, hanem élményt is. Egy családias, feminim légkört képzeltem el, ahol kikapcsolódsz és jól érzed magad. Ez nálunk legalább olyan fontos, mint a végeredmény. Az elmúlt évek alatt összeállt az igazi csapatom, ma már 5-en vagyunk, és napról napra építjük azt, amit mindig is szerettem volna. Hiszem, hogy minden haj egyedi, és minden nő megérdemli, hogy önazonosnak és szépnek érezhesse magát. Ha szeretnél egy olyan helyet, ahol nem csak a hajaddal, hanem veled is foglalkoznak, akkor szeretettel várunk a Your Hair Salonban.